Mi az, ami aranybarna színű, kerek, ízletes, a tenyerünkben tartjuk, és világszerte ismert kissé kultikus hungarikum? Nem más, mint a... Lángos. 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 Lángos? És hogy miért szereti mindenki a lángost? Pas parce que j'ai faim, mais vraiment parce que j'aime bien. J'aime bien le langos. بخوالي ماتشاني مذاكر Bulgaria, anitamido el lángos. Porque se ve gracioso. Tiene una forma. Azért teszem meg előbb a közepét, mert a szélét nagyon szeretem. I came from very far, but it was worth it. De szeretem. And the best thing about garlic is that it's healthy, filled with power. Filled with power. 很热，而且味道很好。 Ich habe in Deutschland auch schon Langosch gegessen, ich kenne es. Aber hier schmeckt es wesentlich besser. Azt már látjuk, hogy mindenki imádja, de tudjuk-e, hogy mi is az a lángos valójában? A lángos, mint étel, a kenyérrel egyidős, ugyanis kenyértésztából készül, és már a Bibliában is említésre kerül. Régen úgy készítették, hogy a megkelt kenyértésztából kivágtak egy darabot, vagy a maradékot összekotorták az edényből, kézzel kinyújtották, majd a parázsra vagy a kemencébe dobták. Pillanatok alatt megsült és frissen, ropogósan fogyasztották. Magyarországon korábban is sütötték zsírban vagy olajban, és üresen vagy tejföllel megkenve ették. A lángos tészta alapreceptje ma is megegyezik a kenyérével, de sok változata is létezik. Magyarországon és a Kárpát-medencén kívül számos országban ismerik és eszik a lángost, jellemzően ott, ahol a világban szétszóródva élő sok százezer magyar vagy a Magyarországon járt külföldiek meghonosították. Sőt, Németországban és Ausztriában a lángosnak már saját hagyománya is van. A lángost a felnőttek és a gyerekek eddig leginkább strandon, piacon, vásárokon szerették fogyasztani. Ma már az egész világ úgy tudja, hogy a lángos egy olyan étolajban sült hungarikum, amit az emberek elsősorban nem azért esznek, mert éhesek, hanem azért, mert jó. Ideje, hogy megtudjuk, hogyan is készült eddig a mi csodás lángosunk. Az alaprecept összetevői: liszt, élesztő, só, víz. A különböző változatok receptjei kiegészülhetnek burgonyával, tejjel, tejföllel, kefirrel vagy cukorral. Az alapanyagokból pedig már is lehet készíteni és dagasztani a tésztát. A tésztát hagyni kell megkelni, majd miután megkelt, kisebb darabokat szakítunk belőle kézzel, körkörösen kinyújtjuk és mehet a forró olajba. Ilyenkor könnyen megégethetjük a kezünket a ráfröccsenő forró olajjal, és végig figyelnünk kell, mikor sült meg az egyik oldala, hogy meg lehessen fordítani. A nem sokára kész lángost pedig rengetegféleképpen lehet fogyasztani. Üresen, megsózva, fokhagymáson, tejfölösen, sajtosan, sajtos tejfölösen, sonkával tejföllel, sonkával sajttal, sonkával tejföllel sajttal, mogyorókrémmel, kápusztásan, és még hosszan sorolhatnánk. A lángos hagyományos elkészítési és sütési módja azonban számos higiéniai, esztétikai, minőségi, energiafelhasználási problémát vet fel, és a forró olaj szaga is zavaró. Mi hát a megoldás? A lángos automata feltalálói ezeket a problémákat kiküszöbölve, illetve megoldva olyan gépet készítettek, amely lehetővé teszi a lángos tiszta, higiénikus, környezetbarát, energia, olaj és költségtakarékos, valamint azonos minőséget biztosító sütését, akár rövid idő alatt nagy mennyiségben, különösebb szakértelem és folyamatos felügyelet nélkül is. Ezáltal az éttermekben, szállodákban, panziókban, büfékben, pubokban, sütödékben, rendezvényeken egyaránt lehetővé válik a lángos teljesen újszerű sütése és értékesítése. Az internetes honlapok és blogbejegyzések szerint az egész világ magyar nemzeti ételspecialitásnak tartja a lángost. A világ első lángos sütőautomatája is magyar találmány, amely 2,5 milliárd fős piacon élvez jogi védelmet. Az automatának és a jogi védelemnek köszönhetően új étel jelenhet meg a világ gasztronómiájában. Az automata működésének megtervezésekor a feltalálókat az a cél vezette, hogy olyan gépet alkossanak, amelyben a tésztaadagolás műszakilag megoldható, a lángos formázása, a két oldal sütése, valamint a kész lángos kiadagolása teljesen automatikusan, emberi kéz érintése és beavatkozása nélkül történjen meg. A folyamatok nagy része zárt térben valósuljon meg, így a lángos sütés higiénikus, biztonságos és viszonylag szagmentes legyen. A működés szempontjából fontos volt továbbá, hogy rövid idő alatt akár nagy mennyiségű lángos is elkészülhessen. Az olaj felmelegítése és állandó hőmérsékleten tartása elektromos árammal megoldott és energiatakarékos. Az egymás után készülő lángosok minősége, mérete, formája, színe, állaga közel azonos legyen.
Az automata használata szempontjából az alkotók fontosnak tartották, hogy különösebb szakértelem és folyamatos felügyelet nélkül lehessen kezelni. Az olaj leengedhető, és az olajos alkatrészek könnyen kivehetőek és mosogatógépbe helyezhetőek legyenek, és adjon figyelmeztető hang- és fényjelzéseket, információkat a készülő lángosról és a működésről. Az automata használhatósága szempontjából előnyös, hogy a lángoson kívül fánk, csörögefánk sütésére is alkalmas. Lehetőség van olyan átlátszó burkolatra, amellyel látványsütés valósítható meg, az automata saját gurulós lábakon áll, és opcionális lehetőség van szekrény, hűtőszekrény aláépítésére. Mindez természetesen úgy, hogy a teljes folyamat és a műveletek egy gépben egyesüljenek. Nézzük meg, hogyan is működik a lángos sütőautomata a gyakorlatban. Jelenleg a lángos sütőautomata prototípusának olyan változatát látjuk, ahol látványosan nyomon követhetőek a gép működésének funkcionális lépései. A kimért lángos tészta rákerül az automata sütőlapjára. A nyomólap megfelelő vékonyságúra és méretűre alakítja, majd a sütőlap tovább halad a tésztával az olaj fölé. Kör alakú rácsos rekesz záródik rá, és belesüllyed az állandó hőmérsékleten tartott olajba. Itt addig sül, amíg az egyik oldala szép aranybarna nem lesz. A sütőlap kiemelkedik az első olajtartályból, és tovább halad a második fölé. Itt egy másik, kör alakú rácsos rekesz záródik rá, és az ilyen módon bezárt lángost a gép a másik oldalára fordítja. A lángos már süllyedhet is bele a második olajtartályba. Megfordított lángosunk itt tovább sül, majd mikor már ez az oldala is gyönyörű aranybarna lett, kiemelkedik a második olajtartályból és megfordul. A rácsos rekesz felemelkedik a ropogósra sült lángosról, amely tovább halad és a tálcáról lebillen a csepegtetőbe, ahol a felesleges olaj kicsöpög belőle. És már is elkészült a friss, forró, ropogós lángosunk. És mindez egy perc alatt. Ezzel a géppel rövidebb idő alatt nagyobb mennyiségű lángost készíthetünk, amivel megkönnyítjük a vendéglátóhelyek dolgát, bővebb ételválasztékot nyújthatnak a vendégek számára. A gép kezelése nem igényel különösebb szakértelmet, tehát bárki működtetheti egy vendéglátóipari egységben. Belső sütés miatt nincsenek szagok, nem fröccsenhet ki a forró zsiradék, kevésbé balesetveszélyes, mintha hagyományos módon készítjük. Környezetvédelmi szempontból is előnyös ez a gép a vendéglátóhelyeknek, mivel kevesebb olajat használ el a sütésnél, és kevesebb energiát. Ezáltal egy lángos előállításának az ára jóval kevesebbe kerül, energiát és pénzt spórolunk meg a használatával. A lángos sütőautomatának köszönhetően végre egy szintre kerülhet a világban jól ismert, nagy népszerűségnek örvendő más nemzeti specialitásokkal, ételekkel. Ezek után mit is kívánhatnánk a lángos imádók jövőben egyre bővülő táborának? Egészségedre!